Jó estét kívánok, hölgyeim és uraim! Tisztelettel köszöntök mindenkit. Megkülönböztetett tisztelet illeti meg Ő Excellenciát, Mr. Gauri Shankar Guptát, India Budapesti nagykövetét, és természetesen minden kedves vendégünket. Én nagyon szégyellem, hogy egy olyan ősi kultúra képviselőinek jelenlétében, mint az indiai, egy alig 2000 éves nyelvet idézek, non numerantur, sed ponderantur, nem számlálni kell, hogy hányan vagyunk ebben a teremben, hanem azt kell megnézni, hogy milyen fajsú és egyéniségek jöttek itt össze. A Budapest Klub kuratóriumának nevében szeretettel köszöntöm mindannyiukat, és mielőtt megkezdenünk az előre elrendelt hétlap szerint a mai programunkat, dr. Sági Mária kandidátusnak, az alapítvány tudományos igazgatójának adom meg először a szót, hogy köszöntsön bennünket. Parancsoljon meg! Köszönöm szépen! Szeretettel köszöntöm minden résztvevőnket, és szeretettel köszöntöm Ő Excellenciáját, az indiai nagykövetet, Magyarország indiai nagykövetét, és nagyon szép és hatalmas estét kívánok önöknek. A mai estének a címe az a zene. A zene ugyanis ugye az emberiség számára egy olyan univerzális nyelv, amit kultúrák megfelelően, az a zene mindannyiunkat összeköt legalábbis a kultúrán belül. Tehát nem kell okvetlenül nyelvet tudni hozzá, ezért választottuk a mai estét témájáról a zenét. A másik, amit választottuk, az a megtiszteltetés ért bennünket, hogy a Nyíl Egyetemnek az a cappella kórusa itt ad nekünk egy kis koncertet a szünet után, és ehhez az alkalomhoz választottuk a mondani valókat is. Tehát kívánok önöknek tartalmas szórakozást, és felkérem Ő Excellenciáját, hogy tartson meg az előadását. Köszönöm szépen! Jó napot kívánok! At the very outset, let me once again thank the Club of Budapest, particularly Maria Sagi, director, Professor Ivan Mikani, founder, Professor Arvind Laszlo, who is not with us right now, Thomas Palm, and Carmel Merendi, who will be my voice today, for inviting me to this talk this afternoon. Először is szeretettel köszöntök mindenkit, és köszönöm szépen a meghívást a Budapest Klubnak erre az eseményre. Külön köszönettel László Ervin professzor úrnak és Vitán Nyilván professzor úrnak, akik a Budapest Klub alapítói, és dr. Han Tamásnak, aki a ma esti eseményünknek a moderátora lesz, és szintén a Budapest Klub igazgatóságának, a kuratóriumának a tagja. And of course I'm thankful to all of you for sparing your valuable time and coming to this program. És nagyon nagy szeretettel köszöntöm Önöket, akik most itt jelen vannak ezen az eseményen, és az idejüket rászánták arra, hogy meghallgassák ezeket az előadásokat. I was told that I should speak on science and interconnectedness, which is a very fascinating topic, and I'm honored to be speaking on this subject. Arra kértek a mai estén, hogy a tudomány és az összetartozás témaköréről beszéljek, amiről nagy örömmel teszek, hiszen számomra ez egy nagyon lenyűgöző téma, és szívesen foglalkozok vele. So first we must understand the word spirituality. What do we mean by spirituality? Először is tehát azt kell megértenünk, hogy mit jelent az a szó, hogy spiritualitás. Mit jelent ez pontosan? Most of the time people, when they do not understand things, they say it is philosophical. It is spiritual. This is not my domain. This is the domain of the saints or the priests. Nothing to do with me. Legtöbbször, amikor az emberek valamit nem értenek, akkor azt mondják, hogy hát ez túlságosan spirituális, vagy ez a vallásra tartozik, és ez nem az én asztalom. But that is not exactly what we should mean by spirituality and what I mean by spirituality.
which I will explain to you what I mean by it. De én nem így értelmezem a spiritualitást, és nem is gondolom, hogy így kellene értelmeznünk. Erről szeretnék beszélni, hogy én hogy látom ezt a kérdést. And I think at the end of my presentation you would agree that what I am telling is right. És remélem, hogy az előadásom végén önök majd mind egyetértenek azzal, amit én gondolok erről. First of all, spirituality is a higher science. It's not something philosophical or religious. It's a science which is much higher science than we understand science today. Először is én úgy látom, hogy a spiritualitás egy nagyon magas szintű tudomány, tulajdonképpen mindenféle tudománynál talán még egy szinttel magasabb fajta megközelítése. It goes beyond the obvious, what you see, what you touch, what you feel. It goes beyond that to make you understand the existence which you cannot understand from your sense organs. A spiritualitás lényege talán úgy fogható meg, hogy túlmegy mindazon, ami érzékelhető, amit érzékeinkkel felfoghatunk, és túlmegy azon, ami látható. And I'll give you some examples in a few minutes to explain what I mean by this. A következőben néhány példát szeretnék mondani arra, mit is értek ez alatt pontosan. And spirituality also enables us to understand the interconnectedness of the entire cosmos. That how this universe, how this cosmos is completely interconnected. A spiritualitás segít bennünket abban is, hogy értelmezzük, vagy inkább felfogjuk, hogy egyfajta kozmikus összefüggésben mindennel összetartozásban vagyunk. But before we go into the details of the spirituality, I just want to mention very briefly about the modern science and how it looks at the existence or the cosmos. Mielőtt ezt részletesebben tárgyalnám, szeretnék egy pár példát felhozni arra, hogy mit is értünk manapság a tudomány alatt, és hogyan vizsgálja a tudomány, milyen szemléletmóddal van a dolgok iránt. You see, after the Isaac Newton's principles on motion, then Copernican law, and then we had Charles Darwin's theory, there was a belief, and the belief continues till today, that through science we can understand the cosmos. Newton és Kopernikus felfedezései után leginkább az a megközelítés számunkra, hogy vizsgálatokkal érthetjük meg a kozmoszt és a világegyetemet. According to this belief, you understand the subsystems one by one, and then you connect and you understand the cosmos. That is what the science says. Az ő megközelítésük szerint leginkább úgy értelmezzük a valóságot, hogy kis részleteiben figyeljük meg, és ezeket az elemeket később egy nagyjá összekötve értelmezzük az egészet. Like, that's why they want to understand the Earth, they want to understand the Moon, they want to understand Mars, they want to understand the Sun, they want to understand this vast open space, and then to find the origin of this cosmos. És így külön megvizsgáljuk a napot, a holdat, a földbolygót, a marsot, más bolygókat, ezeknek a rendszereit és összefüggéseit, és ezeket összevetve, és aztán később egységben nézve szeretnénk megérteni a nagy egészet. So they use observation, like the one here. They use laboratories, they examine the chemical analysis, they will say, okay, this paper is made of so and so chemicals, this is its composition. They also do experiments, they examine even the human body one by one to understand what these subsystems are made of and how they put together constitute the cosmos.
Itt tehát különböző tudományágakban megfigyeléseket végzünk, a csillagászatban, biológiában, fizikában, laboratóriumokban teszünk megfigyelést, az orvostudomány is különböző szerveket külön figyeli meg, és ezeknek a törvényszerűségét külön fedezi fel. So we are launching these observation satellites, we are launching rockets to understand all these systems and subsystems of this universe. Megfigyelő rendszereket küldünk az űrbe, különböző űrhajókon folytatunk bizonyos mintavételeket, és így kívánjuk megérteni a kozmoszt. Now this scientific method has a very big flaw. The first flaw of this method is that you look at each component of the universe separately, and therefore connecting them, billions of components, is not easy thing. Itt tehát az egyik legfontosabb szemléletmód az, hogy a megfigyelésünkben teljes mértékben bízunk, és ezeket a különböző megfigyeléseket illesztjük egyé a későbbiekben. It's like analyzing trillions of individual cells in our body and then trying to connect how the human body is made. Így például a testünkben is ilyen megfigyeléseket teszünk, sejtek milliárdjait figyeljük meg, ahhoz, hogy megértsük, hogy működik az egész. The second important constraint of this problem is that it is based on our sense perception. Our sense organs are the most important component or instrument that are used to observe these methods, to do the experiments and to understand this world. A másik fontos eleme ennek a szemléletmódnak, hogy a megfigyeléseinket az érzékszerveinken keresztül tesszük, és az érzékszerveinket használjuk ahhoz, és ezeket fogjuk fel teljesen megbízhatónak ahhoz, hogy ezeket tökéletesnek vegyük, ezeket a megfigyeléseket. But our sense organs are very poor and very unreliable. You see, if you look at the same object from two different distances, they look totally different. You can see the two objects. Viszont fontos figyelembe venni, hogy az érzékszerveink nem igazán megbízhatóak. Hiszen, hogyha különböző szempontból vizsgálunk dolgokat, akkor különbözőeknek látjuk őket. Then, for example, simple thing like fog envelops a city. You can't see anything. It doesn't mean that city doesn't exist. Például, mint ahogy ezen a képen is látszik, hogyha a köd elönti a várost, akkor az nem jelenti azt, hogy a város nincs ott. Then whose sense you believe? A child looks at an object differently, a grown-up person looks at differently, an old person looks at differently. So whose sense organs are valid for this kind of evaluation? Vagy például, ha egy egyszerű virágot figyelünk meg, akkor kinek a megfigyelésének hiszünk? Egy gyerek teljesen másképpen lát egy virágot, vagy egy egyszerű tárgyat, mint egy felnőtt. A megfigyelés tehát életkortól is függ. Then the view of any place changes constantly. In the day it looks different, in the afternoon it looks different, in the night it looks different. So what is reality? How do you decide the reality? What you saw in the morning is reality, what you see now is reality, and what you see in the night is the reality. És például a fényben is teljesen másképp tűnnek a dolgok reggel, délután és este. Ilyenkor például melyik érzékünknek, melyik képet hisszük el ugyanarról a dologról? So you get a very distorted picture from these instruments which we have at our disposal called sense organs. Tehát ezek az érzékszervek, amelyekkel rendelkezünk, hogy felfogjuk a világot, nem igazán megbízhatóak, sokszor elég torz képet adnak a valóságról, vagy arról, amit annak hiszünk. If I ask all of you to describe this picture, each one of you will describe it differently. So whose description is right? How do you
just that this is right and this is not right. Ha most megkérném önöket, hogy írják le, mit látnak ezeken a Cloud and transporting them of thousands of kilometers. és aztán felhők formájában több ezer kilométert utazik. And then with again the condensation process, there is also heat process. It falls in the form of rain, in the form of snow, in form of hails in various parts of the world. És aztán a kondenzáció folyamata által különböző más távoli helyeken ismét eső formájában a földre jut. And then it flows back in the form of rivers and lakes and underground water. És ismét a folyókba, az óceánokba, barlangokba és egyéb helyekre jut. So isn't the nature is interconnected? You see how the sun, water, earth, space, wind, everything work together. A természet egyik lényege tehát maga az összetartozás és egy rendszerben való mozgás. To make it happen, otherwise it cannot happen. Ez csak így történhet meg, különben ez a folyamat nem jöhetne létre. Can it? Without comparison qualified? Önök szerint létrejöhet? Másképp. You see? So this is called interconnectedness. Ez tehát az egyik lényege az összetartozása. I can give you many more examples, but given shortage of time, I will stop on nature only this example. Sok példát felhozhatnék még, de kevés idő áll a rendelkezésemre. Then let me give you example of our own body. Akkor nézzünk egy másik példát a saját testünkben. You see how the body is so sophisticatedly interconnected, you can't imagine. It's the most sophisticated, interconnected thing in this universe. A testünk is oly mértékben kifinomultan összehangolt, talán az egyik legösszehangoltabb és legkifinomultabb működő rendszere a természetnek. Now, I touch this glass. As soon as I touch, the signals reached my mind immediately, and I feel what it is. Amikor például megfogom ezt a poharat, azonnal érzékelem, hogy mi ez, és a tudatom felfogja az elmém, hogy mi történik. You are listening to my sound. The sound goes into your brain. The brain goes to the mind, and you react. This guy is telling the truth or not truth, or he is speaking rubbish or is speaking some sensible thing. Például, ahogy hallják a hangomat is felfogják, és közben azon gondolkodnak, hogy hát miket beszél itt ez az ember, vagy butaságokat beszél, vagy igazat mond. Then you eat food, bread, you eat fruits, you drink water. Vagy például amikor étkezünk, gyümölcsöt eszünk, vagy egyéb dolgokat, vagy amikor vizet iszunk. Inside your body that becomes blood, flesh, bones, brain tissue. Mindez átalakul a testünkben, és vérré válik, szövetekké, vagy szövetekké. Replenishing your body every second. Minden másodpercben újjá alakul a testünk. And that energy enables you to see, to hear, to talk, to walk. És mindezek a folyamatok teszik lehetővé azt, hogy beszéljünk, hogy halljunk dolgokat, hogy járjunk a mozgásunkat. And then body discards the waste. It also enables you to discard the waste which is not needed, which cannot be assimilated into the body. És a szervezetünk ki is választja például a salakot, amire már nincsen szükségünk, annyira kifinomult rendszer, hogy megkülönböztetéseket tesz. Then your blood purifies, your kidney work, the inhaling you take, that works. All these systems work together. És mindez a rendszer csodálatosan működik, a vérünk tisztulásra képes, a levegőt át tudja alakítani, és mindenféleképpen csodálatosan együttműködnek a különböző részek. If one single organ, for example, your kidney refuses to clean your blood, what will happen? The whole body will collapse. Például mi történik, hogyha a vesény felmondja a szolgálatot, és azt mondja, hogy többé nem tisztítja meg az anyagot? Akkor mi történik? Összeomlik a szervezetünk. Or your intestines refuse to digest the food, what would happen? Vagy hogyha az emésztésünkkel van gond, akkor mi történik? Rögtön baj van.
So the human body is completely integrated whole. It cannot be dissected into small parts and components. Tehát fontos felismerni, hogy az emberi testünk is egy integrált egész rendszer, nem lehet kis részekre bontva felfogni. If you can dissect into parts, then you can put eyes, ears, hands, legs together and make a human being, you see. Can you? Ugye nem hozhatunk létre egy emberi lényt, hogyha különböző szerveket összerakunk és érzékszerveket is hozzárakunk. You cannot, it's not possible. Ugye nem lehetséges, ez még senkinek nem sikerül. So this is the power of interconnectedness. Ekkora, ilyen hatalmas ereje van tehát az összekötöttségnek. So now I would like to speak on the final concluding thought concerning interconnectedness. Tehát akkor most ezt az összekötöttséget szeretném még egyszer utoljára egy nézőpontból megvilágítani. In Vedic writings, the whole universe, whatever exists in this universe, have been equated to Brahman, one single entity. A védák szerint az egész világegyetem tulajdonképpen egy entitásnak az erejéből, Brahmának az erejéből jött létre. Brahma is like universal consciousness. A Brahma tulajdonképpen olyan, mint az egyetemes tudatosság. It means that it is a Sanskrit word which means it can expand infinitely. That is the meaning of this word. Ennek a szanszkrit szónak a jelentése, hogy ki tud terjedni végtelenül. And everything in this universe come out of him and go back to him. És minden ebben a világegyetemben ebből a létezőből jön létre, és tér vissza belé. Like you see, millions or thousands of hair come out of our body. We see it. Például a billió hajszálak jönnek ki a testünkön, és how many hair come out of our body? egy élet alatt. Mennyi több millió szóval sok idő alatt. From one tree, how many fruits, how many leaves, how many branches come out? És egy gyümölcs fáról is hány ág, hány levél, mennyi gyümölcs teremtmény jön létre. So this from the one single thing, the whole universe comes out, that is called Brahman. Tehát egyetlen egy dologból az egész világegyetem létrejöhet. Ez az, amit Brahmának You can call him Christ or you can call him Allah, it doesn't matter what name you give, but this is one single universal consciousness from where everything originates. Sok nevet adhatunk neki, Istennek, Krisztusnak, sokféleképpen nevezhetjük. A lényege, hogy egy egyetemes tudatosságot jelenítesz meg. And this is consciousness. This is not physical, because physical things, as I told you, are subject to decay with time. És ennek az egyik lényege, hogy ez egyfajta tudatosság, ami nem a fizikai valóságban létezik, hiszen minden fizikai létező az idő keretén belül létezik. It is the consciousness which can create things. Without consciousness you cannot create anything. És tulajdonképpen a tudatosság hozhat létre teremtményeket. Can this glass create anything? Például ez a pohár létrehozhat valamit, teremthet egy másik létezőt? Or can this create anything? Vagy például ez a csészeaj. But you and me can create this glass and this light. De önök vagy én már létrehozhatunk ilyen. Because we have consciousness. Mert nekünk van tudatosság. We have the power to think and create. Megvan az erőnk ahhoz, hogy gondolkodjunk, a hatalmunk, hogy tudatosak legyünk és teremtsünk. So everything comes out of this universal consciousness, because that consciousness
has power to think and create. És bennünket, embereket a teremtésben ez a fajta egyetemes tudatosság segít. We can create. We are the second biggest creator in this universe because we are the most elevated form of life and consciousness. És mivel mi emberek vagyunk a legmagasabb megnyilvánulási formája ennek az egyetemes tudatosságnak, mi vagyunk a második helyen ebben a teremtésben. So we created aircrafts, we have created rockets, we have created the ship. Mi emberként hajókat, repülőgépeket hozhatunk létre. But imagine the power of the Creator, the universal Creator, who has created the sun and the moon and this cosmos and people like us. De képzeljük el a különbséget, hogy mekkora hatalma van, mekkora ereje van annak a teremtőnek, annak a teremtő erőnek, amely a kozmoszt hozta létre, a napot, a holdat és más bolygókat. He is so powerful that he can create anything. He is called in Sanskrit Sarvagya. Akkora hatalma és ereje van, hogy mindent létrehozhat, és ezt úgy hívják a szanszkrit nyelven, hogy Sarvagya. So whatever name you give, it's immaterial. The fact is that all the physical nature and all the living species are created by one single entity called universal consciousness. Tehát ez az egyetlen egy egyetemes tudatosság, ez az entitás az, amely létrehozza a fizikai és a nem fizikai létezőket egyaránt. Now here this guy is creating something here. He can create, you see, but this instrument cannot create anything. Ugye ez az ember is létrehozhat, aki itt fúrja azt a beton, de azok a tárgyak külön magukban már nem hozhatnak létre más. This stone cannot create because it doesn't have consciousness. Can it create anything? Ennek a kőnek sincs tudatossága, ez létrehozhat még valamit? So the one principle which I would like to mention now is that consciousness is completely interconnected. It cannot exist in isolation. Tehát nagyon fontos felismernünk, hogy ez az egyetemes tudatosság csak egy kontextusban létezik, külön nem tud dolgokat teremteni. This bottle can exist in isolation here, but it cannot exist everywhere, no? Instruments and therefore do not give you correct results. Tehát arra szeretnék rámutatni, hogy tulajdonképpen a tudományos érzékelés kétféle szemlélet, tudományos magyarázatok szemléletmódja kétféle premisszával rendelkezik. Az egyik, hogy a részeket külön vizsgáljuk, és abból alkotunk egy egész képet, a másik pedig, hogy mindaz, ahogyan ezeket a részeket megfigyeljük, sajnos tulajdonképpen egy megbízhatatlan rendszeren alapul. Now I want to give you some examples of very powerful things which we cannot perceive through our sense organs at all. És most néhány olyan példát szeretnék mutatni, amelyekkel erőteljesebben szeretném ábrázolni, szemléletesebben, hogy mi az a valóság, amit például az érzékszerveinken keresztül nem foghatunk föl. Look at our own body. Nézzük például a saját testünket. We have this body, we have the senses which we can see, we can feel, no? Van a testünk, vannak benne az érzékszerveink, amelyekkel érzékelünk. But the most important visible, there are many more, but one of the most important components of human body is our mind. És például nagyon sok fontos érzékszervünk van még, illetve része a lényünknek, és ezek közül az egyik az elménk. You agree? The mind is one of the very important components. Egyetértenek velem, hogy az elme egy nagyon fontos összetevője a lényünknek. Can you see mind? Can you touch mind? Láthatjuk ezt, megérinthetjük, Can you smell mind? megszagolhatjuk, Can you taste it? megízlelhetjük, Where does it exist? és különben is hol létezik ez tulajdonképpen.
If you take the brain out and analyze, you will only find blood and flesh, no mind. It doesn't exist there. Hogyha például az agyat eltávolítjuk és megvizsgáljuk, akkor sem tudjuk meghatározni, hogy hol van az elme, illetve a tudat. Still we all know that the mind is very powerful. It can make us cry in a minute. It can make us laugh in a minute. It is the fastest traveling instrument in this universe. Ugyanakkor mindannyian tudatában vagyunk annak, hogy a tudatunk az egyik legerőteljesebb része a lényünknek, hiszen megnevettet bennünket, képes arra, hogy sírást idézzen elő, és nagyon gyorsan működik, képes gyorsan reagálni, előidézni dolgokat. With mind, in a fraction of a second you can go to US, another fraction to the moon, third fraction to Budapest, fourth fraction to Delhi. It takes just like this. Egy pár pillanat alatt több tízezer mérföldre odébb lehetünk gondolatainkban, utazhatunk, és bármi másra gondolhatunk, és már is ott vagyunk. Nothing in this universe can go back in time except mind. Mind can take you back to your childhood sitting here in a fraction of a second. Például ugye semmi más érzékszervünk, és semmi más a világon nem képes arra, hogy a múltba utazzon, kivéve a tudatunk. Még itt ülve is gondolhatunk gyerekkorunkra, és akkor egyáltalán nem is vagyunk itt most például. So the science can analyze your hand, your eyes, your ears, maybe your digestive system, try to put them together a little bit here and there. But they cannot analyze mind, they cannot experiment with mind because it doesn't exist. A tudomány tehát megvizsgálhatja, analizálhatja különböző szerveinket, a keringést, a nyirokrendszert és az egész testünk rendszerét, de azt nem tudja meghatározni, hogy mi maga a tudat. So how do you experiment with the thing which is so subtle in existence? It exists but very subtle in existence. Tehát akkor hogyan is kísérletezhetnénk például egy ilyen részünkkel, mint a tudat, ami annyira finom létező? I want to give you two more examples of this subtle existence to make my point. Még két példát szeretnék felhozni, hogy szemléltessem amire rá szeretnék mutatni. You know, we talk about time all the time. We say this is time to eat, this is time to sleep, this is time for the meeting, and this is time to take rest. Gyakran hivatkozunk például az időre. Most itt az ideje munkába indulni, most van az ideje a pihenésnek, most egy meetingre kell mennem, most ide-oda sietek. Time governs each second of our life. Az idő határozza meg életünk minden pillanatát. And what is life? Life is just time. If I'm 57 years old, it means it's time, isn't it? És az élet annyira fontos, például ha azt mondom, hogy én 57 éves vagyok, akkor ez az életemet jelenti. And do you know time where it exists? És meg tudjuk mondani, meg tudják önök mondani, hol létezik az idő? Can you see it? Látható? Can you touch it? Meg tudjuk érinteni? Can you smell it? Vagy megszagolhatjuk? Can you capture it? Meg tudjuk fogni? You see, the time for our sense organs does not exist because sense organs are not capable of grasping time with their capabilities. Tehát fontos felismernünk, hogy az érzékszerveink nem tudják felfogni, tehát érzékszerveinkkel felfoghatatlan az idő. And the time is such a great thing that it controls every single existence in this life, in this universe. It defines each life, each object which exists here. És ugyanakkor az idő határoz meg minden létezőt, minden tárgyat, ami valaha létrejött. With time, I helplessly grow
from childhood to youth to old age. I have no control, I just grow helplessly. All of us do that. Például feltartózhatatlanul növekszünk az időben gyerekkorunktól öregkorunkig. Can you halt that process? Can you stop that process? Valahogy megállíthatjuk? Képesek vagyunk megállítani ezt a folyamatot? Look at the power of time. It is so pervasive that you can do nothing about it. Figyeljük csak meg, micsoda ereje van ennek magának az időnek. Life of this glass is also defined by time. Life of this is also defined by time. Ezeknek a tárgyaknak az ideje is, az élete is az idő által meghatározott. Life of this ship is also defined by time. Ennek a hajónak is le fog egyszer járni az ideje. My life is also defined by time. És az én életem is az idő által van meghatározva. Life of planet Earth is also defined by time. Magának a Föld bolygónak az élete is az idő által meghatározott. Now, how do you understand time with your scientific tools and machines? Akkor tehát hogyan érthetjük meg az időt a tudomány által rendelkezésre álló megfigyelő eszközökkel? Can you? Önök értik ezt? Vagy meg tudják figyelni az időt tudományosan? Vagy tudnak erre valami módszert? This is only helping you to measure time. It's not time, it's just measurement of time. Az idő csak méri az időt, az óra csak méri az időt. You see, the sun enables us to measure time. Sunrise, sunset, its full cycle, 365 days, seasons, that enables us to measure time, but it is not time. A nap segítségünkre van abban, hogy mérjük az időt a különböző napszakok által, tehát ez a ritmus segít bennünket az idő felfogásában. In fact, sun is also subject to time. One day when the fuel of the sun is finished, it will go away, it will be destroyed. De hát ugyanakkor tudjuk, tudatában vagyunk annak is, hogy a nap ideje is egyszer lejár, és amikor kiég, akkor már ő sem úgy funkcionál tovább. And time will still exist. És idő még akkor is létezni fog. So this is one example, second example of insensible. Our sense organs cannot grasp that because their capabilities are limited. Tehát ezt gondoltam második példának elmondani arra, hogy az érzékszerveink nagyon fontos és erőteljes dolgokat nem tudnak érzékelni és mérni. How much time do I have? 15 minutes, yeah? My time, you see, this is the constraint I have. You're talking about time. Now, let me give you another example. You will go after a while, you're home, have your dinner and you will sleep. What is this sleep? Például ezután az este után mindenki hazamegy, és amikor majd lefekszik éjszaka, akkor alszunk. Mi az alvás? Can you see this sleep? Can you touch it? Can you taste it? Láthatjuk az alvást, érzékelhetjük, megízlelhetjük. Can you experiment with sleep? Végezhetünk kísérleteket az alvással? It comes and it makes you completely helpless. Your whole body, mind, senses become helpless. You just sleep. Az alvás egyszerűen csak ránk tör, és tulajdonképpen tehetetlenek vagyunk. Nem fogjuk föl, hogy alszunk. This is the power of insensible. I have many more examples, but I can't go on that. Nagyon sok még ilyen példa áll még a rendelkezésemre, de az időm meghatározott. And remember, the time, the space, the sleep, they are still physical. Physical. I'm using the word physical. The consciousness which I'll talk now is not even physical. So it is much more subtle than time and space. És fontos, hogy kiemelje, hogy fizikai érzékelésnek hívjuk az időt, a teret, tehát a tudománynak a kontextusában. Én viszont arról szeretnék beszélni, ami fizikailag nem biztos, hogy ilyen mértékben érzékelhető, hanem sokkal finomabb létező annál. So the riddles of the creation cannot be understood with the methods of modern science. It is only the spirituality which can enable you to understand these riddles.
Tehát a teremtést és a létezőket nem biztos, hogy fel tudjuk fogni kizárólag a tudományok által rendelkezésünk álló megfigyelések alapján, hanem a spiritualitás az, ami segít bennünket ebben. And that is why spirituality is a higher science. It is not something philosophical. It's a much advanced science. És ezért állítom azt, hogy a spiritualitás nem egyfajta filozófia, hanem tulajdonképpen egy magasabb rendű tudomány. Now, let me talk very briefly about interconnectedness. Most hadd beszéljek egy pár szót akkor röviden az összetartozásról. What is interconnectedness? Mi is ez az összetartozás? In simple words, for example, we have this body. It has so many systems and subsystems inside, but we are one single whole. Nagyon fontos tehát, hogy a testünkben is különböző testrészek vannak, de mégis egy egész rendszer vagyunk. If you analyze your eyes and ears and hand and bone and digestive system, reproductive system separately in labs and then try to put it together, you can never understand human body. Például a különböző érzékszerveinket laboratóriumokban egyenként vizsgáljuk, és utána próbáljuk összeilleszteni, mégsem érthetjük meg az emberi szervezet egységén működését. So you have to first understand the whole and then the subsystem inside it. Először tehát inkább az egészet kellene felfognunk egészében, és utána a részeket vizsgálni. What science does it? Science thinks that like engine parts, you put them together and you make engine. The human body and cosmos is not like engine parts. Az orvostudomány gyakran úgy tekint az emberi szervezetre, mint különböző részeknek mint egy motorra például, ami különböző részekből áll, aztán azokat javítgatjuk, összerakjuk, és akkor ismét egészséges. So I want to give you a few examples of interconnectedness of the nature first. Most a természetnek az összetartozására szeretnék pár példát felhozni. There are 5 elements of nature. A természetben 5 különböző elemet találhatunk. They are space, air, fire, water and earth. És ezek a tér, a levegő, a tűz, a víz és a föld. All these are integrally connected with each other. És ezek nagyon-nagyon szoros összefüggésben állnak egymással. Let's take an example of water cycle because we are right on the bank of the river Danube. Akkor nézzük például most épp a víz elemet, és vizsgáljuk meg, hiszen most úgyis itt egy hajón vagyunk, és a Dunát látjuk a teremből. Look at the beauty of nature. Nézzük csak meg, milyen csodálatos a természet. If I have to transport 10 liters of water from here to my home, it will require a lot of effort and labor, no? Például, hogyha most 10 liter vizet kéne innen elvinnem haza, az elég sok energiába telne, ugye? No, you will feel tired taking 10 liters water home. Ugye fáradtak lennénk utána, hogyha innen 10 liter vizet el kéne cipelnünk valahova. Look at the functioning of the nature. És nézzük meg, milyen csodálatosan működik a természet. Billions of tons of water is lifted every second into the atmosphere with the sunlight. A nap melege által a víz molekuláknak a milliói másodpercenként mennek az atmoszférába a vízből. The sunlight heats the water from the oceans, from the lakes, from the rivers, from our clothes, from our houses, and it goes up. Tehát a meleg által mindenhonnan a víz egyszerűen csak párolog az óceánokból, a testünkből, a folyókból, a növényekből, sokféle helyről. It goes into the space. És a térbe távozik. And then the wind comes and blows it up. Aztán a szél eljuttatja ezt a mozgás által egy másik helyre. Making into